Földünkön valamikor nagy egyetértés uralkodott az emberiség és a vadonállatai között. Egyik sem veszélyeztette a másik jövőjét. Sajnos ez a boldog helyzet mára megváltozott. Nincs a Földünkön olyan hely, ahol az állatvilág százait ne fenyegetné a kihalás veszélye. Az egyre szaporodó emberiség gátlástalan romlottságának eredményeként. Földünk legértékesebb kincseinek kiaknázása aggasztó méreteket ölt. E kis trió, Tomi, Ora és Pufóka célul tűzte ki... Pufóka, viselkedj! Szóval a trió, Tomi, Ora és Pufóka örködnek a föld még fennmaradt vadon élő állatai felett, és így azok soha nem fognak kihalni. Pufóka kalandjai. A nyakörv. Smokey és csapata fókavadászatra készül. A bitangok eladásra szánják a bébi fókaprémet. Tomi még nem jött rá bácsikája Körmönfont tervére. Vajon rájön-e? Lássuk csak. Horgonytves! Vedd ki a botot a ládából, Szulforik. Hozd fel a fedélzetre, minden legyen kész holnapra. Miért nem indulunk most? Várj! Jobban tennénk, ha először átfésülnénk a területet. Igazad van. Kárban induljunk, engedd lejjebb a pallót. A botot, Szulforik. Oké, kapitány. És emlékezz, ne üss a fejemre, mint legutóbb tetted. Hé, várj csak! Nem csak én voltam az oka annak. Végül is te viselted azt az ostoba fóka jelmezt. Jól van, jól van. Menjünk ellenőrizni, merre lehetnek az állatok. Vajon hol lehet a kölyök? Nem, remélem alszik. Menjünk, nézzük meg, hol vadásztunk tavaly bébifókátra. Fogd meg, Smokey! Ha nem akarod, hogy a kölyök tudjon a fókavadászatról. Minek hoztad magaddal? Igen, csak problémánk van vele. Megígértem a családjának, hogy megmutatom neki Grönlandot. Érted? Különös. Vajon hova mehettek? Hé, ki ott? Különös, mintha 3 kölyökfókát láttam volna ott. Hova tűntek? Azt hiszem, látok egyet. Megvan! Megvan! Nekem is lesz majd. Szóval nem fogtál semmit, még egyetlen egy bébifókát sem. De Smokey, alig lehet őket észrevenni a hóban. És miért suttogsz? Fáj a torkod? Nem, te bolond. Meggyőztem Tomit, beteg fókákat jöttünk ápolni, érted? Ne izgulj, Smokey, a kölyök semmi, de semmit nem tud. Tomi! Hey, Smokey bácsi, egy kicsit kimegyek a partra, oké?
félj! Én Tomi vagyok. És te? Jól van. A fókáknak nincsen nevük. Nos, én adok neked egyet. Mondjuk... Szeli? Nem. Megvan. Pufóka. Mit szólsz hozzá, Pufóka? Nos, örülök, hogy találkoztunk, Pufóka. Én a hajón lakom, a dom mögött. Jobban szerettem volna a trópusokon tölteni a szabadságomat, de Smokey bácsikám Grönlandhoz ragaszkodott. Azt mondta, beteg és sebesült fókákat fogunk ápolni, de eddig még csak nem is kerestük őket. És a hajón egy fia orvosságot sem láttam. Nézd, Pufóka, mit találtunk! Egy barlangot! Takaros kis hely, nem? Mindenhol jég, megfagyott kis vízcseppek, nézd csak! Ah. Már 7 éve viselem. Van rajta egy aranymedál. Gyere, vedd el! Így már messziről meg foglak ismerni, és mindenki tudni fogja, hogy a barátom vagy. Hát tudod, nagyon jól néz ki rajtad. Fáradt vagyok. Lepjenek egy kicsit. Vagy az, Pufóka? Hogy kerültél ide? Kelj fel, Tomi! A reggeli kész! Körmon! A fóka bébik a fedélzeten vannak, értitek? Gyertek! Fóka bébik a fedélzeten? Ó, és hogy kerültek ide, ha? Azt nem tudom, de itt vannak. Bizonyára maguktól jöttek ide, de hogy jutottak fel a hajóra? Na, gyerünk, lássunk munkához! Mit kerestek, Smokey bácsi? Áruld el, kölyök, hova rejtetted a fóka bébiket, mi? Válaszolj a bácsikádnak! Már túl késő. Többet tud, mint mi. Ó, és ki törődik vele? Higgyétek el, úgy láttam őket, még most titeket! Tudtam, hogy nem álmodom. Egy csodás kis kabátom van. Rohanj, Pufóka! Ott van Tomi! Fogd el! Megmenekültünk, Pufóka. Ne szomorkodj! Elbújjunk a barlangban.
Smoky bácsi bajban lenne. Nos, megkaptad, amit megérdemeltél. Én pofókával maradok. Soha nem tudnék olyan emberrel maradni, aki ártatlan fókabébiket egyfogjul. Remélem, soha többé nem látnak. Smoky bácsi bizonyára megkapta, amit megérdemelt. Talán tanult a leckéből. De mi lesz Tomival? Ez kiderül Pufók a következő történetéből. Magyar hangok. Bartuc Attila, Hámori Eszter, Faragó József, Pap János, Beregi Péter, Halmágyi Sándor, Rudas István, Bácskai János, Breyer László. Narrátor Koroknai Géza. Hangmérnök Legenyei Pintér Géza. Gyártásvezető Legenyei Pintér Klaudia. Szinkronrendező Győrvári Judit.